Utolsó gól! Utolsó gól! Mehet! Noob! Noob dog, stop! Dale, dale, da! Kundi, dale, dale, da! Nem tudom énekelni, és dale, dale, da! Ez a fos nagyon fos. Dale, dale, da! Mehet utána, dale, dale, da! Kiki, kiveri, dale, dale. Hallod, ez jót érez? Gól! Gól! Megnyomtam. Mondtam, hogy gólt kapjuk, gólt rúgtam. De előtt nem kell nekem a... Hey, cicsi! Figyeljétek! Na. Azt a kurva, ebből szinte én is kaptam, csávó. Belőtte? Nem, kivittem. Azért, mert nem láttam. Mi van, fuck, barátunk? Familia mea! Familia mea! Apa? Üljél velünk! Nem szabad velünk. Élvezkedni. Jól, feladtam. Kicsit kimegyek a pályára. Most add egy videót. Nézd, kap. Jó. Impro. Mehet. Várjál! Ja, jó, Ronaldo? Azért Alexes. Az Alexes lesz olyan, hogy... Alex! Jó! Megadjuk a potyagot. Megadjuk a potyagolt. Megfogjuk végig. Nem láttad? Potyagol vissza. Érezd jól magad, és jön. Jó, azt a kurva mit kapott. És amúgy mondja el a véleményét, hogy milyen a rugások. Jó, jó. Nagyon jó. Igen? Az jó. De most rúgja ez a hülye labdát. Na. Az operatőr főleg. Ezután ki videózik? Jó. Akkor rugok én Alpinak. Add ide addig! Hello, softy my friends. Na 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 na. Az Alpár azt jól megmondta. Hát, hogy buzi vagy? Alex megsértődött. Hát igen, mert annyira szétkúrtuk már, hogy... El kell menjünk Sepsire, új labdát vegyünk. Bíró, igen. Szép. Ez azért jó bekúrtad. Beidegeskedjek, Alpár? Várja, felszentelem a labdát. Indomine Patrix Spiritus Santo. Amen! Oj, milyen jó csavar, pont felvettem. Azt már visszanézzük. Jézuska! Jézuska, gyere, babuska! Jó, ezt pont felvettem, ez gyönyörű volt. Persze.
Az ugrást is felvettem. A rugást is. Reméljük. Mind a kettőt felvettem. Hát azt felrúgtam itt a földnél. Azt betötted a szék alá. Felrúgtam, bazd meg a földet. Hát maga csodákra képes, uram. Jézusom. Egy volt kell? Kettő. Hát az jó. Egy kotyagot kap. Nem, most már vizes a labda kaptunk. Most megint. Látszik, hogy vizes a labda. Ezt pont felvettem. Ez olyan jó. Hogy jön a kapás egyik. Azt a visszapattanót azért felvettem. Milyen volt? Nagyon jó. Az első gól a szép volt szerintetek? Hát Csúszós. szép. A lesz egy taktikából jött. Szép! Ezt pont felvettem! Jó! Alpára a videót majd nézd már vissza, ezt lehet, hogy ma kirakom az egészet. Azt, amit vettem fel! Az, amit szól volt, alacsonyan szöktél. Nagyon alacsonyan szöktél. Kamerán nézzük, nagyon alacsonyan. Ezt vissza kell nézni. Harmadik deszkánál szöktél, érted? De fogd meg, ne félj! Akkor még kérdés lesz, hogy megadjuk, aztán visszanézzük. Meg, nem tudom, ezt vissza kell nézni. Az magas. Hatot pattant, ugye? Nem látott pattagot. Nem. Nem figyeltem. Out hand. Pont berúgtam a kettő közé. Ilyen is ritka történik, bad. Azaz. Pont meg kéne tölteni vízesokat. A focis aki. Ez is szikri bad. Szerintem úgy nézett ki az útra, mint a passzottam volna. Hát ez szép csóra. Belé mondta a videóban, hogy még ilyeneket rúghatok, akkor még rúgok így. Ha volt, vissza kellett nézni. Ez nem volt gól. Hát ez... Egyet rugatok? Spiritus Santos. Indomine patros imine pantos. Amen. Egy gólt kell lőni, igazi? Figyelj meg, ezt megjósolom, ez bélövi. Na, láss. Na. Ha megjósolom, tartozik mindenki öt lejjebb. Mellé rúgjam? Nem. Jó. Nem volt gól, kapufa. Mellett ment el. Szókló, szókló. Azt oda feltetted volna az ülőkébe. Oda A rally ülésbe. Amúgy eskü úgy néz ki. Lassan guríts ki. Kunéma, a zsarokkal tovább teszik. Kunéma. Jó. Nem volt meg. Á, nagyon ízésíbb csontosok lesznek ebből. Erős alacsonyra rúgom. Állítsd meg. Kiteszem. Azt a kurva mit védett! Ez a térje. Az a gyönyör, a nálunk. Nem, az enyém a levegőben volt a térje. Tényleg? Wow. Figyelj.
Azt kivédte. Tedd oda. Jézuska! Ma nem tudom, hányszor találtuk el. Én igen, egy párszor. Nekem a harmadik. Párszor, baszki. Párszor. Figyelj, most meg kivé, ezt most berugom. Ha berugom, jöttek összedállják. Mi? Ha innen berugom, összedállják. Norbi! Ki kell védjem? Alpár, ezt én így veszem igennek. Nem, csak az. Jó. Azt a kurva, ez nem